végül is kapcsolatban léptem Szávaikával, köszönöm a szeretettel a könyvtárokban, és az előadás mai címe a Nyugat kényelme, kelet nyugalma, biztos látták a szólalapot, és köszöntöm nagy tisztelettel Kisem a baráti Dászkosztámét, mire szépen megtartjuk. Fogadják nagy szeretettel, hogy First, let me thank the administration of this library Először hagyj köszönjem meg a könyvtár vezetőségének, for organizing such a nice, thoughtful, cultural event. hogy egy ilyen csodálatos kulturális eseményt szerveztek. On my way here, I was thinking, oh, what a lovely idea. Amikor az idefelé vezető úton azt gondoltam, hogy ó, milyen csodálatos elképzelés, milyen jó ötlet, To have such a program in a library hogy egy ilyen programot egy könyvtárba tartsunk, where people are naturally coming to seek knowledge. ahol az emberek természetszerűen azért jönnek, hogy tudást gyűjtsenek. I find myself in a delightfully interesting situation. És most egy olyan helyzetbe csöppentem, ami számomra nagyon lelkesítő és nagyon nagy kihívást jelent egy szempontból. Born in America, Mivel Amerikába születtem, speaking American English, amerikai angolt beszélek, having been practicing a Eastern spiritual culture for 41 years, ugyanakkor egy keleti tradicionális folyamatot követek 41 éve. here in a library in Hungary, És most itt vagyok Magyarországon egy könyvtárban. a deeply spiritual and cultural place with history, Egy olyan helyen, egy olyan országban, ami spirituálisan és kulturálisan is nagyon mély és nagyon régi. and a language that's a little different, És ahol egy olyan nyelvet beszélnek, ami egy kicsit különböző. isn't it? A little different root than normal European languages. Ugye kicsit más a gyökere, mint az átlagos európai nyelveknek. I can tell by your faces that I don't need to spend much time to put you at ease, because you are all quite nice. Akkor így az arcotokról le tudom olvasni, hogy nem kell plusz vagy külön erőfeszítést tennem arra, hogy akkor így megnyerjelek benneteket, mert hogy nagyon kedves személyeknek tűntök. And I'd like to thank you for that, És ezt nagyon köszönöm nektek. because there is a deep relationship between the tongue of the speaker and the ears of the audience. Mert nagyon mély a kapcsolat a beszélőnek a nyelve és a közönségnek a füle között. I've been doing this for a very long time, Hosszú ideje csinálom ezt a dolgot, and I have a lot of experience. és sok tapasztalatom van. And I'm not saying this just to make you feel good. És ezt most nem csak azért mondom nektek, hogy jól érezzétek magatokat, It's the truth. ez az igazság. That I can already feel at ease speaking, and I can tell that something nice is going to come out. Már nagyon kellemesen érzem magam ebben a helyzetben, és örülök, hogy beszélhetek, és tudom azt, hogy valami nagyon jó dolog fog következni. I haven't prepared anything. Konkrétan nem készültem semmi extrával. I'll be speaking from the heart. A szívemből fogok beszélni. I've been told that a basic idea, outline of this program should be, you can say it. Nyugat kényelmen, kelet nyugalom. Yeah. Szóval mondták nekem, hogy a programnak a témája, a fő gondolatmenete az, hogy a nyugat kényelm és a kelet nyugalom. My background is as a spiritual practitioner. Az én hátterem vagy múltam az annyi, hogy én egy lelki gyakorló vagyok. As I mentioned before, I've been practicing a spiritual process
for 41 years. Amint már említettem, 41 éve gyakorlok egy lelki folyamatot. And this process is deeply spiritual. És ez a folyamat nagyon mélyen spirituális, nagyon mélyen lelki. And cultural. És egyben kulturális. It is not religious in the sense that we normally think of religion in this modern time. Nem vallási dologról van szó egy olyan értelemben, ahogy a modern korban gondolkozunk a vallásokról. The word dharma, you may have heard it. The word dharma in the Sanskrit language is loosely translated by most mundane scholars as religion. A szanszkrit szót, a dharmát, amiről lehet, hogy már ti is többen hallottatok, ezt a modern tudósok így nagyon hiányos módon akkor vallásként értelmezik, vagy vallásként fordítják. But the modern concept of religion doesn't touch the spiritual values that we represent. De ez a modern vallás, ez meg sem érinti azokat a lelki értékeket vagy elveket, amiket mi képviselünk. The basic principle behind sectarian religion in the world today, no matter what it is faith, belief. A vallások mögött az egyik fő vezérelv, amit manapság főnek gondolnak a világban, az a hit, vagy a hit. But faith can change. De a hit az változékony. Therefore, we may be born one religion and then we may come in contact with someone and we become another religion, identify with another religion and like that. Tehát lehet, hogy beleszületünk egy vallásba, de aztán megismerünk egy másik vallást, és lehet, hogy egy harmadikkal azonosítjuk magunkat, és ez így we're not talking about that. De mi most nem erről fogunk beszélni. Tonight. We're not talking about that. Ma este nem erről fogunk beszélni. We're not trying to convince you to change a religion or to change an idea. Nem arról fogunk majd próbálni meggyőzni benneteket, hogy akkor vallást vagy hitet kell változtatnotok. Tonight we're going to ask you to think for yourselves. Ma este meg fogunk benneteket kérni arra, hogy mélyen gondolkozzatok el. About something that has become by the advancement of scientific and academic knowledge has become almost a fashion. Elgondolkozni benneteket egy olyan dologról, amit a modern tudomány vagy a modern világ gyakorlatilag egy divattá avanzsált, egy divattá tett. There was a famous scientist, you may have heard of him, Pavlov. Tehát, hogy volt egy híres tudós, akiről már biztosan hallottatok, őt Pavlovnak hívják. He made some significant experiments. Ő nagyon jelentőségteljes kísérleteket végezett. And he proved that a dog could become conditioned to salivate on the sound of a bell. És bebizonyította azt, hogy egy kutyát lehet feltételekhez kötni, vagy kondicionálni azáltal, hogy ugye megszólaltatott egy csengőt, és a kutyának elcsorgott a nyála. Yeah. Exactly. So, only for 200 years. Only 200 years. Human society is very old. Az emberi társadalom az nagyon öreg, nagyon idős. But only in 200 years we have come to the point where if we hear certain terms, we're conditioned to think in a certain way. Tehát az emberi társadalom nagyon idős, de pusztán az elmúlt 200 évben, akkor vannak olyan fogalmak, amik, hogyha felbukkannak, akkor arra vagyunk kondicionálva, hogy egy adott módon kezdjünk el gondolkozni. Even without thinking about it. That's what conditioning means. Anélkül, hogy akár gondolkoznánk róla, és a kondicionálás az pontosan ezt jelenti. So when we hear, typically, especially educated persons, when they hear the term religion, they'll think, oh, that's irrational. Amikor kifejezetten magas oktatásban részesült emberek meghallják a vallás szót,
akkor egyből az ugrik be nekik, hogy ez nem racionális, nem észszerű. And when they hear something like science or Darwin or something like that, they automatically think, oh, that's rational. Vagy amikor pedig azt hallják, hogy tudományos, vagy hogy Darwin, akkor egyből az ugrik be nekik, hogy igen, ez észszerű, ez racionális. Even though lately, I say in the last, especially 10-20 years, there have been a lot of doubts cast on Darwin's theory. Még annak ellenére is, hogy az elmúlt 20-30 évben nagyon sok ellenvélemény született a darwini elmélettel kapcsolatban. So we would like to present to you a spiritual value, a spiritual concept. Szeretnénk most nektek bemutatni egy lelki értéket és egy lelki felfogást, egy lelki hozzáállást. Which is at the basis of the human experience. Aminek az alapja az emberi tapasztalat. That concept is that matter, material energy, does not come from matter. It comes from spirit. Ez pedig a következő elv, hogy az anyagi energia, az nem anyagból származik, hanem a lélek a forrása. And a culture that is based on this spiritual principle És egy olyan kultúra, ami ezen a lelki elven nyugszik, is a spiritual culture. az egy lelki kultúra. Never mind what the religion. It's not important. Független attól, hogy milyen vallás, nem az a fontos. The spiritual principle or the spiritual concept that a spiritual culture is based on is that we, as living beings, are spirit. We're different than matter. A spirituális elképzelés vagy elv az azt jelenti, hogy mi, mint élőlények, akkor nem anyagok vagyunk, nem test vagyunk, hanem lélek. As such, the human society has a different goal than the animal societies. Egy ilyen módon az emberi társadalmaknak más céljuk van, mint az állati társadalmaknak. Of course, there are also similar goals. Persze vannak hasonló célok is. We have to eat. Kell ennünk. The animals have to eat. Az állatoknak is kell ennünk. We have to sleep. Kell aludnunk. The animals have to sleep. Az állatoknak is kell aludniuk. We have to mate. Kell utódokat nemzenünk. The animals have to mate. Az állatoknak is kell utódokat nemzenünk. We sometimes have to defend ourselves. Néha meg kell védenünk magunkat. The animals also must defend themselves. Az állatoknak is meg kell magukat védeni. But I think it's reasonable, and I'm asking you to think for yourself. I think it's reasonable, and I'm asking you to think for yourselves. De azt hiszem, hogy ez nagyon észszerű, és kérlek benneteket, hogy ezen gondolkozzatok el. I don't think you see any of the animal species getting together in a library to try to understand what we're trying to understand tonight. De azt hiszem, hogy ezzel is egyetértetek, hogy egyetlen állati társadalom sem gyűlik össze egy ilyen este alkalmával egy könyvtárban, próbálva megérteni azokat a témákat, amit most mi próbálunk megérteni. Is it true or not? Ez igaz vagy nem? Yes, it's self-evident. Ez önmagában egyértelmű, vagy This nincs is our szükség proposal. bizonyítékra. This is our proposal. Ez a javaslatunk. Truth is self-evident. Az igazság az önmagában egyértelmű. And it does not change over time. És az idő hatására nem változik. And we would like to present to you the, not theory exactly, but the thought that spiritual truth is eternal. És szeretnénk nektek ezt bemutatni, ezt az elképzelést vagy elvet, hogy a lelki az mindig örök. There's a very deep literature that is the basis of our culture. Van egy nagyon mély tartalmú irodalom, ami a kultúránknak az alapját képezi. It is called in the Sanskrit language the Srimad Bhagavatam. Ezt a szanszkrit nyelven Srimad Bhagavatamnak hívják. And you may have heard of another literature, spiritual literature, the Bhagavad Gita. És lehet, hogy hallottatok már egy másik lelki írásról, a Bhagavad Gítáról. Yeah.
The Srimad Bhagavatam is a literature that elaborates upon and unpacks the basic principles given in the Bhagavad Gita. A Srimad Bhagavatam egy olyan irodalom, ami kicsomagolja és elérhetővé teszi azt a tudást, ami a Bhagavad Gitában található. So I'd like to read to you excerpts, short excerpts, and speak on those excerpts, written by my spiritual master. Szeretnék nektek felolvasni rövid szakaszokat, részleteket, amit az én lelki tanítómesterem írt. Who translated the Srimad Bhagavatam into the English language, and now it's been translated into the Hungarian language. Aki lefordította a Srimad Bhagavatamot először angol nyelvre, ami pedig magyar nyelvre is fordításra került. Except that I had to bring it up on my computer. Bear with me, thank you. És egy pillanat, akkor mindjárt csak meg kell keresnem ezt a Thank you for számítógépet. your patience. Köszönöm a türelmeteket. I forgot to open the program before I came. Hare Krishna. You know, it's become fashionable, actually, and very, very common in the Western world that people are attracted to certain ideas and principles from the East. A nyugati világban nagyon divatszerűvé vagy elfogadottá vált, hogy emberek akkor különböző lelki, Indiából keleti elvek iránt vonzódnak, vagy tesznek a magukébe. The word yoga comes to mind. Ugye úgy egyből beugrik a joga szó. Isn't it? Meditation. Vagy például a meditáció. Karma. A karma. These ideas have entered into the lexicon of practically every language in the world. Ezek a szavak gyakorlatilag minden világ, vagy minden népnek a nyelvébe így beférkőztek, vagy így a részévé váltak. And the source authority for these topics És a legfőbb forrása ezeknek a témáknak, vagy ezeknek a szavaknak they come from the Vedic scriptures, or the Vedic literatures. a védikus írásokból, a védikus irodalomból származik. They're written in Sanskrit, Szanszkritul íródtak, and they are historical documents. ezek történelmi tények, történelmi feljegyzések. Now we may think that recorded human history only goes back, what, 3,000 years? Lehet, hogy most azt gondoljuk, hogy a feljegyzett emberi történelem csak 3000 évre nyúlik vissza. But there are Sanskrit texts, Sanskrit literatures that describe the genealogical tables of human history going back, are you ready? You're sitting down. Trillions of years. De vannak a védikus írásokban olyan leírások, amik az emberi történelmet visszavezetik több milliárd évre. And more. És még annál is továbbra. This is, in the modern world, revolutionary thought. Ebben a modern korban, modern világban ez egy forradalmi elképzelés, forradalmi ötlet. And because these historical documents are not oriented to specific dates and sequences of events that all connect together in an academic way in order to verify them. És mivel ezek az írások akkor nem egy ilyen akadémiai, tudományos módon vannak fölépítve, vagy így a történetek nem egy ilyen időrendi sorrendben követik egymást, hogy bebizonyítsanak egy adott állítást. So these literatures describe a spiritual culture. Hanem ezek az irodalmak arra vannak, hogy egy lelki kultúrát írjanak le. That was present on this earth previous to 5,000 years ago. Ami jelen volt ezen a földbolygón 5000 évvel ezelőtt. And we would like tonight to present some of the principles that culture was based upon. És ma este szeretnénk bemutatni néhány elvet,
azokból, amelyeken ezek a kultúrák akkor fönnálltak és léteztek. In the hopes that you may take away something. Abban a reményben, hogy ebből tudtok magatokkal vinni valamit. If nothing more, maybe a little more curiosity. Ha más nem, akkor talán egy kicsit több kíváncsiságot. That you may read the Bhagavad Gita for yourself. Hogy akár ti is magatoknak elolvassátok a Bhagavad Gita-t. And decide for yourself. És saját magatok döntsétek el. Whether or not this approach to human life is beneficial. Hogy az emberi életnek ezen megközelítése az kedvező-e vagy sem. And can give a deeper perspective. És hogy tud adni egy mélyebb betekintést. And therefore a deeper sense of happiness. Ezért egy mélyebb élményét a boldogságnak. Sense of purpose. Céltudatnak. That will make our lives more meaningful. Ami sokkal jelentőségteljesebbé, tartalmasabbá teszik az életünket. This is the preface to the Srimad Bhagavatam. Ez a Srimad Bhagavatamnak a bevezetője, ami következik. You ready? Permission. I need permission. Szeretnék kérni engedélyt. Okay? You're following. Tudjátok követni. We must know the present need of human society. Tudnunk kell, mi az, amire az emberi társadalomnak jelenleg szüksége van. Now, I'll be commenting as we go along. Ahogy így haladunk, akkor mindig fogok kommentálni. Point of interest. This piece of work, the preface, was written in the early 1960s. Ennek a Srimad Bhagavatamnak ez az előszava, ezt az 1960-as évek elején írták. So when you hear this, I want you to project your mind. It was written in the early 60s, and it is so profound that you can see for yourself that the author has spiritual vision. Szóval az 1960-as évek kezdetén írták ezt a bevezetőt, de annyira tartalmas és annyira mély jelentésű, hogy ebből lehet látni, és kérlek, hogy ezen gondolkozzatok el, vagy próbáljátok így visszavetíteni a tudatotokat abba a korba. Szóval lehet látni, hogy a szerzőnek akkor lelkilátásmódja volt. We must know the present need of human society. Ismernünk kell a jelenlegi társadalomnak a jelenlegi szükségleteit. And what is that need? És mi ez a szükséglet? Human society is no longer bounded by geographical limits to particular countries or communities. Az emberi társadalmat többé nem osztják országokra és közösségekre a földrajzi határok. I might point out that this was written before the explosion of what we call globalization and the internet. Rá kell, hogy mutassak, hogy ez még azelőtt íródott, mielőtt ez a globalizáció, vagy az internetnek a forradalma az beköszöntött volna. Interesting. Érdekes. Human society is broader than in the Middle Ages. Sokkal nyitottabb, mint a középkorban volt. And the world tendency is toward one state or one human society. És a világ abba az irányba halad, hogy egyetlen államot, egy egységes emberi társadalmat hozzon létre. The fact that we can all look at the internet and see in real time what's going on anywhere at any time. Ugye az egy tény, hogy felmegyünk az internetre, akkor jelen időben bármi, ami bárhol történik a világban, azt képesek vagyunk látni. Is tending to bring us together as a human society. Ez arra sarkal minket, hogy abba az irányba halad, hogy egy nagy emberi társadalomként hozzon össze bennünket. In such a way that here I am, egy olyan módon, hogy például én is itt ülök, és most hozzátok beszélek. The need is felt by great thinkers to make entire human society, nay, the entire energy of living beings more or less one. A nagy gondolkodók úgy érzik, szükség van arra, hogy sikeresen valóra váltsák ezt az elképzelést, hogy összehozni mindent egyé. Srimad Bhagavatam will fill this need in human society.
A Srimad Bhagavatam ki fogja elégíteni az emberi társadalomnak ezt az igényét. It begins, therefore, with the Sanskrit aphorism. Janmad yasya yataha. To establish the ideal of a common cause. Ezért ez a mű a Vedanta filozófia aforizmájával kezdődik, Janmad yasya yataha, hogy ezt az igényt, akkor ezt így megfogalmazza, összegezze. Human society at the present moment is not in the darkness of oblivion. Az emberi társadalom a jelen pillanatban még nem merült a feledés sötétségébe. It has made rapid progress in the field of material comforts, education, and economic development throughout the entire world. Az egész világ gyors iramban fejlődik az anyagi jólét, az oktatás és a gazdaság területén. But there is a pinprick somewhere in the social body at large. And therefore, there are large-scale quarrels, even over less important issues. Valami azonban még sincs egészen rendben a társadalomban, és ezért még a legjelentéktelenebb kérdések is rendkívüli vitákat eredményeznek. Srimad Bhagavatam will fill this need. A Srimad Bhagavatam ezt a szükséget elégíti ki. For it is a cultural presentation for the re-spiritualization of the entire human society. Mert olyan szellemi érték, amely képes az egész emberi társadalmat újra a lelki síkra emelni. The purpose of human life is to learn the art of how to discriminate matter from spirit. Az emberi élet célja annak megtanulása, hogy az anyagitól hogyan lehet megkülönböztetni a lelket. As we made mention before, the animal society they don't have this discrimination. Ahogy ezt már említettük korábban, az állati társadalomnak nincs ez a fajta megkülönböztető képessége. This is what makes a human society different from the animal society. Ez különbözteti meg az emberi társadalmat az állati társadalmaktól. But if we forget this spiritual principle, de hogyha elfelejtjük ezeket a lelki elveket, and engage ourselves in simply eating and sleeping and mating and defending ourselves and making material comforts the goal of life, which means money, making money the goal of life, and we're willing to do anything and everything to get it, then we become a polished animal civilization. De hogyha az erőfeszítéseink pusztán abba az irányba hatnak, hogy hogyan együnk, hogyan védjük meg magunkat, hogyan hozzunk létre utódokat, és hogyan csináljunk igazából pénzt, ugye most minden erre a pénzre van kiélezve, akkor a jelen társadalom az nem különb, egy nagyon kifényezett, polírozott állati társadalom. The author of this preface and the translator and the commenter on this book left India for the first time when he was 70 years old. Ennek a műnek a fordítója, ennek az előszónak az írója akkor hagyta el először Indiát, amikor 70 éves volt. He had never been out of India before. Soha nem járt Indián kívül azelőtt. He came to New York City. Elmegy New York városába. He had $7 in his pocket. $7 volt a zsebében. You've been to New York. Voltatok már New Yorkban? How long will $7 last? Or even in Budapest. Never mind New York. Mennyi ideig tartana ott $7, de akár itt Budapesten, akkor mennyi ideig tartana az embernek $7? Hardly 15 minutes. Közel 15 percig. He had no relatives. Nem voltak rokonai. He had no connections. Nem voltak kapcsolatai. He had no financial backers. Nem voltak pénzügyi támogatói. But he had 3 or 4 trunks full
of the first 3 volumes of his translation and commentary on the Srimad Bhagavatam. De volt 3-4 ládányi példánya a Srimad Bhagavatam első 3 énekéből, amit ő fordított és ő magyarázott. Now, I'm here to tell you that I'm 67. Most elárulom nektek, hogy én 67 éves vagyok. I may not look like it. Lehet, hogy nem nézek ki annyinak. This is what the culture will do for you. Ez az, amit tehet valakiért ez a kultúra. But I'm here to tell you that even I can't understand just how profound what he did beginning at 70 years of age was. Én még ebben a korban saját magam sem tudom felfogni azt, hogy mennyire csodálatos volt az, amit a lelki tanítómesterem 70 évesen kezdett el. And I'm his disciple. Én pedig az ő tanítványa vagyok. But those among you who are 70 or more, you can understand. De azok, akik esetleg 70 évesek vagytok itt a közönségben, vagy annál több, akkor ti lehet, hogy értitek. In 12 years, now just listen to this, never mind philosophy, never mind spirituality, just think practically how difficult this would be. Félretéve mindenfajta vallást, filozófiát, vagy bármi dolgot, akkor csak gyakorlati szempontból gondoljunk bele, hogy ezt milyen nehéz lehetett megtenni. To begin a movement, an international movement, at 70 years old, in America. Hogy Amerikában 70 évesen útjára indítson egy nemzetközi mozgalmat. At a time when we, as the young people who were his main audience, abban a korban, amikor mi fiatalok voltunk az ő fő közönsége abban az időben. Were completely absorbed in, throwing any rules and regulations out the window. És teljesen az volt az elképzelésünk, hogy mindenfajta szabályt vagy iránymutatást, amit a társadalomtól kaptunk, azt csak kidobjuk az ablakon. 12 years later, just 12 years later, he had established 108 centers all over the world. Pusztán 12 év utánra, vagy 12 év alatt, akkor 108 központot hozott létre a világon. He had translated and commented on, listen to this, 80 volumes of transcendental, spiritual, Vedic literatures. 80 volumes. Lefordított és magyarázatot fűzött 80 kötetnyi védikus irodalomhoz, 80 kötetnyihez. He had initiated 5,000 Western disciples. 5000 nyugati tanítványt avatott fel. He had transplanted a spiritual culture into a very materialistic society, the most materialistic society, America. Elültetett egy lelki kultúrát a leganyagiasabb, legmaterialistább társadalomban, Amerikában. And it's still going on. És a mai napig folytatódik. And it's growing. És növekszik. There was an article in, it was either Time or Newsweek, that was based on research to find those persons who had contributed the most to human society in the last years of their life. A Times magazinban vagy a Newsweekben volt egy ilyen kutatás, vagy egy ilyen felmérés, hogy kik azok a személyek, akik az életük utolsó éveiben a legtöbbet adták az emberi társadalom számára. And Srila Prabhupada, that's the honorific title that we gave him. I'll explain to you what that means later. Srila Prabhupada was one of 5 personalities chosen to appear in that article. És Srila Prabhupada, majd el fogom magyarázni, hogy ki volt ő később. Szóval ő bekerült az 5 személy közé, akik a legnagyobb hatással voltak a világra. So, the basic principle of the Bhagavad Gita is that we're not the body. Bhagavad Gítának az alapvető elve az, hogy nem ez a test vagyunk. In the Sanskrit language, it goes like this. Szanszkritul pedig így hangzik. Be patient. Kérlek, legyetek türelmesek. Dehino smin yata dehe komaram jovanam tada jara tatadi hantara praptir diras
tatra namuyati. So I'll analyze this verse, word by word. Ezt szavanként akkor meg fogom magyarázni, mit jelent ez a vers. Dehi no sminyata dehe. Dehi means body. Dehi azt jelenti, hogy test. And dehi no means the embodied. Dehi no pedig azt jelenti, hogy a testet öltött. Dehi no sminyata dehe. The soul is embodied. A lélek az, aki testet ölt. Komanam jovanam jara. And it is moving, literally, from one body to another. És szó szerint egyik testből a másikba vándorol. Komara means childhood. Komara azt jelenti, hogy gyermekkor. Jovanam means youth. Jovanam az azt jelenti, hogy tínédzserkor. And jara means old age. Jara pedig öregkort jelent. Now, tatadihantara praptir, when the soul leaves the body, és amikor a lélek pedig elhagyja ezt a testet. praptir means to acquire. Praptir azt jelenti, hogy megszerezni. It gets another body. Akkor szerez egy másik testet. Dhiras tatra namuditi. And one who is actually realized spiritually. És az a személy pedig, aki lelki megvalósítással rendelkezik. Becomes dhira. Dhira means sober. Akkor a dirává vagy józanná válik. The goal of human life is to become undisturbed at the time of death. Az emberi élet célja, hogy elérjünk egy olyan állapotot, ahol teljesen zavartalanak vagyunk, vagy semmi sem zavar meg bennünket a halál pillanatában. And to attain the success of human life. És hogy elérjük az emberi életnek a sikerét. By going to a place, another body, which is an improved body. És hogy elérjünk egy olyan testet, ami egy sokkal jobb test. And a spiritually based culture. In a spiritually based culture, És egy lelki kultúrában all of the different aspects of human society az emberi társadalomnak a különböző aspektusai cooperate together együttműködnek, to educate the soul hogy oktassák a lelket from the very beginning of life az élet kezdetétől fogva, about spiritual principles a lelki elvekről, and about the spiritual goal of life. és arról, hogy mi az emberi életnek a lelki célja. Fear, which is the predominant feeling in the material world, especially today, Félelem, ami egy meghatározó érzelem ebben a világban, főleg a mai korban, is caused by not knowing what's going to happen in the future. Szóval félelmet az okozza, hogy nem tudjuk azt, hogy mi fog történni velünk a jövőben. Particularly, what will happen at the time of death. Főleg az, hogy mi fog történni a halálnak a pillanatában. There is a process, a spiritual process, Van egy lelki folyamat, which is presented in the Bhagavad Gita amelyről szó esik a Bhagavad Gítában, in a rational and logical way. egy nagyon racionális és logikus alapon, módon, That explains a process, a science, a spiritual science, ami leír egy lelki tudományt, spiritual education, if you'd like, lelki oktatást, így is mondhatjuk, that is meant to prepare us, ami arra van, hogy felkészítsen bennünket. families, governments, educational institutions, all manners of social institutions, business, everything is meant to cooperate together. We are all meant to cooperate together. Az embereknek, a családoknak, az államoknak, az üzleti vállalkozásoknak mind azt a célt kéne szolgálniuk, hogy együtt tudjunk működni. To promote spiritual values. Hogy népszerűsítsük a lelki elveket. That is the purpose of our culture. Ez a mi kultúránknak a célja. The term yoga A joga kifejezés is relevant to this culture. Nagyon ide vonatkozik ehhez a kultúrához. And that's why it's becoming so popular all over the world. És ezért válik egyre népszerűbbé az egész világon. Because
as human society develops materially, Mert ahogy az emberi társadalom anyagi szempontból fejlődik, its spiritual values are becoming reduced. a lelki értékei egyre jobban csökkennek. And as a result, we're not feeling as satisfied És ennek eredményeképpen nem vagyunk elégedettek. as before. Úgy, ahogy mondjuk ezelőtt voltunk. I'm from America. Én Amerikából jöttem. And they call the generation before my generation, like I'm 67, so my parents they're called in America the great generation. És Amerikában a szüleimnek a generációját úgy hívták, hogy a nagy generáció. And you guys, you got out of communism. És ti pedig a kommunizmust is megéltétek. Very brave. Nagyon bátor dolog. And the whole world stood up against Nazism. És az egész világ pedig együttesen állt fel a nácizmus ellen. Because as human beings, we know, instinctively, we know that happiness is not to be found in just material acquisition or sense pleasure. Mert legbelül emberi lényekként érezzük és tudjuk, hogy a boldogságot nem lehet pusztán megtalálni anyagi javakban, vagy pedig érzéki élvezetben. Real happiness comes from within the heart. A valódi boldogság az a szívből belülről jön. Because the soul is located in the heart. Mert a lélek az a szíven belül helyezkedik el. According to the Vedic literatures, A védikus írások szerint the soul is actually a spiritual particle. a lélek igazából egy lelki részecske. And the soul emanates consciousness. És a lélek az megnyilvánítja a tudatot. Just like an atomic particle, material particle, radiates radiation, emanates radiation. Ugyanúgy, ahogy mondjuk egy anyagi részecske mondjuk sugárzást nyilvánít meg. That soul is located in the heart Ez of a every lélek, living being. ez a lélek minden egyes élőlényben a szívén belül helyezkedik el. And it emanates consciousness to the rest of the body. És az egész testet tudattal ragyogja be. And therefore we can see and taste and feel and touch, etc. És ezért vagyunk képesek érezni, szagolni, látni, fogni, tapintani és a többi. According to the Vedas, this spiritual particle is actually an atomized spiritual form. A védikus leírások szerint ez a lelki részecske, ez egy ilyen koncentrált lelki atom. Which has originally senses, Ami eredetileg is rendelkezik érzékekkel, mind, elmével, intelligence, intelligenciával, everything. és minden mással. And there's a place És van egy hely, where we can go ahova el tudunk menni, when we leave our bodies. amikor elhagyjuk a testünket. And in that place, we grow a spiritual body, És azon a helyen pedig lelki testet fejlesztünk ki. like we grow a material body here. Ugyanúgy, ahogy itt mondjuk anyagi testre teszünk szert. But the difference is that the spiritual body that we grow in the spiritual world is spiritual energy, not material. De a különbség az, hogy az a test, amire a lelki világban teszünk szert, az a lelki energiának a terméke, és nem anyagi. The spiritual particle actually expands. A lelki részecske igazából kiterjed. It's described in the Bhagavad Gita to be like a bij, a seed. Bhagavad Gita ezt egy magként írja le, maghoz hasonlítja. Spiritual seed. Lelki maghoz. Just like the spiritual seed in the process of creation. The spiritual seed is implanted in the womb of the mother. Ugyanúgy, ahogy a fogantatás pillanatában ez a lelki mag, ez belekerül az anyának a méhébe. And then the process of creation takes place within the body of the mother.
És ez a növekedés, vagy a fogantatás, ez létrejön az anyának a méhében. So the body comes from the material body, comes from the material ingredients within the mother, the womb of the mother. Szóval az anyagi test az azokból az elemekből épül fel, amelyek az anyának a méhében találhatók. But in the spiritual universe, de a lelki univerzumon belül, when the soul enters, amikor a lélek belép, by the development of spiritual consciousness within this life, azáltal, hogy ebben az életében lelki tudatra tett szert, by the development of spiritual knowledge, lelki tudás kultiválásán keresztül, and spiritual desire, és lelki vágyak fejlesztésén át, to find out who we are, ami abba az irányba hat, hogy akkor rájöjjünk arra, hogy kik vagyunk mi valójában. beyond the body. A testen túl. Now, if I were to take a picture of any one of you when you were 2 months old, hogyha készítettem volna egy fényképet bármelyik őtökről, amikor 2 évesek voltatok, or vagy 2 hónaposak let's say voltatok. we should, like, this is hypothetical, I know, Ez egy ilyen feltételezés, tudom, but if we could Photoshop a picture of each one of you in the room at 2 months old and put them together, like we're sitting here together, okay, we're going to have a group photo now. hogy akkor tudom, hogy ez egy ilyen feltételezés, de hogy mondjuk Photoshoppal lehetne csinálni egy ilyen csoportképet, ahol mindannyian 2 hónaposak lennétek, és akkor mondanánk, hogy jó, akkor most csináljunk egy csoportképet. You know, sometimes we do that when we're in a gathering. Okay, we'll have a group photo and everybody runs together. Yeah, yeah, yeah. You know, Például egy eseményen, they do amikor something. mondjuk, hogy akkor oké, csináljunk egy csoportképet, és akkor mindenki így összeáll. So let's say that group photo was of each one of us 2 months old. Mondjuk tegyük fel, hogy azon a fényképen mindannyian 2 hónaposak lennénk. Do you think you could pick out who was who? Szerintetek rá tudnátok mutatni, hogy ki kicsoda? Vagy meg tudnátok mondani? Not possible. Lehetetlen. Why? Miért? I'm asking you to think for yourselves, not take it from me. I'm just an old man. Kérlek, ezt gondolkozzatok ezen, ne tőlem fogadjátok el, én csak egy öreg ember vagyok. Think for yourselves. Why? Csak gondoljatok bele, hogy miért lehet ez. Anyone? Valaki? Because the body's changed. Mert a test megváltozott. This is not religion, this is science. Ez nem vallás, ez tudomány. Every 7 years or so, all the cells of the body are die and are reborn. 7 évente a test minden egyes sejtje elpusztul, és új teremtődik a helyébe. We're taught in school that it's the same body, but it's just growing. Iskolában pedig azt tanítják, hogy ez ugyanaz a test, csak növekszik. That's the material conception. Ez az anyagi felfogás. The spiritual conception is that the body is actually changing. A lelki felfogás az pedig az, hogy a test az igazából változik. And the thing in the body that's not changing, És van egy dolog, ami pedig nem változik a testen belül, that allows us to remember ami segít nekünk emlékezni. when we, well, maybe not 2 months. Lehet, hogy nem 2 hónapos korunkra emlékszünk How vissza. many can remember when they're 2 months? Ki emlékszik arra, amikor 2 hónapos volt? No. Oh, Senki sem. 6 months. Vagy 6 hónapos? No. Okay. 1 year. 1 éves? No. Okay. 2 years. 2 éves? Okay. 3 years. 3 éves? Ah. Me too. Én is. One thing, 2 things. 1-2 right? dolog, pici dolgok. Our spiritual master could remember, yeah, our spiritual master could remember 3 months. A mi lelki tanítómesterünk vissza tudott emlékezni arra, amikor 3 hónapos volt. He told us, he remembered laying on the lap of his sister Emlékszik arra, hogy a nővérének a térdein feküdt, and watching her knit. és figyelte, hogy a nővére kötött. Anyway, that's special. Ez különleges dolog. He was a special person. Egy különleges személy volt. We already established that. Ezt már mondtuk az előbb. But I can remember, I can begin to remember something meaningful when I was 5. De én valami jelentőségteljes dologra, hogy mondjuk 5 éves koromtól fogva emlékszek. Okay. Yeah. 4-5.
most of us, 5, 6, 7, then you start to, oh yes, I remember a friend, an incident, something, relative, something. Ugye 5-6 éves kor, akkor már azt mondjuk, hogy jó, emlékszünk egy eseményre, egy ismerősre, egy barátra, egy rokonra, valamire. So this is spiritual knowledge. Ez lelki tudás. And a culture that is based on this spiritual knowledge is what we're talking about. És egy olyan kultúra, ami ezen a lelki tudáson nyugszik, most erről beszélünk. We can remember. Tudunk We can emlékezni. remember being the same person. Emlékszünk arra, hogy képesek vagyunk emlékezni arra, hogy ugyanazok a személyek vagyunk. When in fact, and I'm talking fact, not theory, not philosophy, I'm talking fact, our body has changed. És most tényekről beszélek, nem filozófiáról, vagy nem egyfajta elképzelésről, feltételezésről, hanem tényekről, hogy a testünk igenis megváltozott. The conclusion is that we are not the body. És a következtetés ebből fakadóan pedig az, hogy nem ez a test vagyunk. And we know it. És tudjuk is, In every language of the world, a világ minden egyes nyelvén, when I say, this is my bag, amikor azt mondom, hogy ez az én zsákom, it means the bag is over here and I'm over here. ez azt jelenti, hogy a zsák az ott van, én pedig itt vagyok. To say, this is my bag, means this bag and me are different. Ami azt jelenti, hogy ha ez valami az enyém, akkor az különbözik attól, aki én vagyok. Full stop. Period. És itt a vége. So now think about it, please. I'm asking you to think for yourselves. Every one of us uses daily the terms, my body. Ugye csak kérlek, hogy gondolkozzatok el ezeken a dolgokon. Ugye minden nap mindenki használja ezeket a kifejezéseket, például, hogy az én testem, My mind. az én elmém, My mind is disturbed today. az én tudatom már elég zavart. My dear, you've done something to disturb my mind. Kedvesem, csináltál valamit, amivel nagyon megzavartál engem. Right? Could be our husband, could be our wife, could be our child, could Lehet be our egy férj. teacher, could be our boss, could be our president. Lehet egy férj, lehet egy feleség, lehet a gyerek, lehet a főnök, lehet, hogy az elnök. Yeah? But all of us recognize that this mind, which I can't see, can you see my mind? És ugye mindannyian felismerjük, hogy az elménk, de ezt nem lehet látni. Mondjuk most látjátok az elmémet? I can't see your mind. Én sem látom a ti elméteket. But in every language of the world, this is not just, try to understand, this is not sentiment, this is fact. Szóval csak ez, és a világ minden nyelvén így van, és ez nem egyfajta érzelem, hanem ezek tények. In every language of the world, they say the same thing. A My világ, mind, my intelligence. a világ minden egyes nyelvén ezeket a szavakat, kifejezéseket használják, hogy az én elmém, az én intelligenciám. But the question there, huh? Maybe in your eyes. Maybe. But the question that we're asking, and the question that all of us should be asking, huh? De a That kérdés, we're not asking in general. de általánosságban ugye van egy kérdés, amit fel kellene tennünk, csak sosem tesszük föl. If this is my mind, who am I? Hogyha ez az én elmém, akkor én ki vagyok. Spiritual cultures are based on the principle that the goal is to find out who we are. A lelki kultúrák azon elv köré épülnek fel, hogy megtudjuk azt, hogy kik vagyunk mi valójában. Therefore, in the Vedic culture, everyone practiced yoga. Ezért a védikus kultúrában mindenki gyakorolta a jogát. Everyone meditated. Mindenki gyakorolta a meditációt. Therefore, it's not that you have a child who takes up yoga and the parents are going, what? És nem pedig arról volt szó, hogy mondjuk a gyerek elkezd jogázni, és akkor a szülő pedig nem érti, hogy mi történt. What's wrong with you? Mi veled a probléma? We'll take you to a psychologist. Elviszünk egy pszichológushoz, He'll make you normal again. hogy megint normálisá tegyünk. Okay? This is the cause of anxiety in general terms, not specifically, but in general terms.
általános értelemben, akkor az aggodalomnak ez az alapja, vagy ez a forrása. Hey. Now, just like there are different seasons, ugyanúgy, mint ahogy mondjuk különböző évszakok is léteznek, and in each season there's a different atmosphere. és minden egyes évszakban más az atmoszféra vagy a hangulat. Of course, now the seasons are getting all confused. Persze manapság nagyon össze vannak keveredve az évszakok. Here it is almost June, Most már majdnem június van, and it's too cold. és még mindig nagyon hideg van. In America, they're having this huge snowstorm, you know? Amerikában meg óriási havazás van, ezt tudtátok? Completely out. Ez teljesen fel van borulva. When I first went to India, 1975, Amikor először mentem Indiába, 1975-ben, when I touched my feet on the ground, amikor letettem a lábam a földre, I knew that this was my motherland. akkor tudtam azt, hogy ez az otthonom. And it was so regulated, the seasons were so regulated that there was a first day of spring, and they would celebrate the first day of spring, and it was actually the first day of spring. The weather changed every year, exactly the same day, for years. És annyira szabályozottak voltak az évszakok abban az országban, Indiában, hogy mindig van egy adott napja az évnek, amikor megünneplik a tavaszt, és konkrétan akkor kezdődik el a tavasz, meg is változik az időjárás, és ez minden évben így van. And gradually, as time went on, and we became more advanced technologically, És akkor fokozatosan, ahogy teltek az évek, akkor ugye technikai vagy technológiai szempontból egyre fejlettebbeké váltunk. that first day of spring began to move around. És a tavasznak az első napja elkezdett ingadozni. And everyone became disturbed, more disturbed. És mindenki még zavartabbá vált. So I ask you again, with all sincerity, to think for yourselves, is that progress? Most megint megkérlek benneteket minden őszintességemmel, hogy gondolkozzatok el azon, hogy ez valódi fejlődést jelent. Are we making progress? Igazából fejlődés irányába haladunk? Do the material comforts that we've gotten from those days given us more peace of mind? Ezek az anyagi javak, vagy anyagi kényelmek, akkor tényleg több békét adnak nekünk? Do you know how many guns they have sold in the United States of America? Tudjátok, hány lőfegyvert adtak el az Egyesült Államokban? Do you know? Tudjátok? Would you like to know? Szeretnétek tudni? 300 million. 300 millió. This is not a joke. You can go and look it up. You can look it up if you'd like. It's a real statistic. They have sold 300 million firearms in America, and that means handguns all the way to now assault rifles that they use in the military. És ezek tények, szóval bárki felmehet az internetre, megnézheti ezeket a statisztikákat. Amerikában 300 millió lőfegyvert adtak el, a pisztolyoktól egészen a nagy fegyverekig, amiket a hadseregben használnak. Now, I was raised in the 50s in America. Én az 50-es években nevelkedtem Amerikában. And there was something called the American Dream. És akkor volt egy olyan dolog, amit amerikai álomnak neveztek. And it was real. És valóságos volt. You know, many people were coming up to middle class and becoming more, it was a more, I don't know, more, at that time in the 50s, it was more steady, it was more stable. És abban az időben, az 50-es években az emberek így anyagilag fejlődtek, akkor egy ilyen jó, erős középosztály kezdett kialakulni, és nagyon stabilakká váltak abban az időben. And people were more religious, frankly. És őszintén szólva az emberek sokkal vallásosabbak is Truthfully. És ez az igazság. So that was the basic theme of this talk. Ez volt ennek a mai előadásnak a fő The témája. basic theme of the talk. How do you say it in English? Repeat it back to me. The comforts of the West.
and the peace of the East. Yeah, the comforts of the West and the peace of the East. Ugye a nyugat kényelme és a keletnek a nyugalma. I pray that we have been able to give you some insight into what the difference is. Imádkozom azért, hogy remélem, hogy tudtunk nektek adni néhány betekintést abba, hogy mi a kettő közötti különbség. I'd like to appeal to your spiritual intelligence És ezt most rá fogom bízni a ti lelki intelligenciátokra, as human beings. mint emberi lényekre. I spoke tonight on one verse, the first verse of the teachings of Krishna in the Bhagavad Gita. A mai este során akkor egyetlen egy versről beszéltem a Bhagavad Gítából, amit Krishna tanít. One verse, and it's so enlightening. Egyetlen versről, ami annyi tudással tölti meg az embert. You can speak knowledgeably for days on one verse of the Bhagavad Gita. A Bhagavad Gita egyetlen verséről napokig lehet értekezni, vagy beszélgetni tudás szempontjából. There's 700 verses in the Bhagavad Gita. 700 vers van a Bhagavad Gítában. Those verses are elaborated in 18,000 verses of Srimad Bhagavatam. És ez a 700 vers 18,000 versben van kifejtve, magyarázva Srimad Bhagavatamban. And by giving an honest reading of those literatures, És hogyha valaki őszintén tanulmányozza ezeket az irodalmakat, you can acquire a complete spiritual education. akkor tökéletes lelki tudásra tehet szert az ember. More profound than any PhD you can get in any subject of the world. Ami sokkal kifinomultabb és sokkal fejlettebb, mint bármilyen PhD, amit bármilyen témában szerezhet az ember az egész világon. That is my challenge. Ez az én kihívásom a számotokra. Prabhupada challenged me, and now I'm challenging you. It's my duty. Don't mind. Prabhupád így kihívást intézett hozzám, én pedig akkor ugyanezt adom át nektek, akkor kérlek ne bánjátok ezt. So, in the same way that there are cycles of seasons in the year, Ugyanúgy, ahogy egy év során, akkor az évszakoknak megvan egyfajta ciklusa, ahogy követik egymást. there are larger cycles Akkor vannak nagyobb ciklusok is, described in the Srimad Bhagavatam, amelyekről a Srimad Bhagavatam ír, which is the essence of all of the Vedic scriptures or literatures. ami a védikus írásoknak, védikus irodalomnak a lényegét tartalmazza. And in those different ages, which last a long, long time, És azokban a különböző korokban, amelyekről ír, és amelyek hosszú-hosszú ideig tartottak. the basic cycle of millennium, Vedic millennium, És ennek az alapvető forgása, vagy a védikus időszámítása lasts 4,300,000 years. 4 milliárd 300 millió évig. And they're divided into 4 basic seasons. És 4 alapvető évszakra vannak besorolva, vagy van felosztva ez a időtartam. The first age is called Satya Yuga. Az első korszakot úgy hívják, hogy Satya Yuga. Satya means in Sanskrit goodness. Satya szanszkritül jóságot jelent. In that age, practically everyone is in goodness. És abban a korban gyakorlatilag mindenki jóságban volt. Everyone practices yoga. Mindenki gyakorolta a jogát. The earth is so potent A föld végtelenül potenciális volt. that one fruit from one tree, just eat one fruit from one tree and it gives you all the nutrients you need to live Csak egyetlen healthily. hogy egyetlen gyümölcs egy fáról megadta azt az életenergiát, vagy azt a táplálékot, amire egy embernek szüksége volt. The average span of life was 100,000 years. Az átlagos élettartama egy embernek az 100 000 év volt. In the next age A következő korszakban, is called Treta Yuga. amelyet Tréta Yugának hívnak, In that age, the vice is introduced. Vice, V-I-C-E. It means irreligious activities or activities against the laws of nature. Ebben a korban elindultak olyan irányzatok, amelyek a természet törvényei ellen voltak. There's 4 basic spiritual principles. 4 alapvető spirituális elv létezik. Truthfulness, Igazmondás, cleanliness, tisztaság,
austerity, lemondás, and mercy or compassion. és kegyesség vagy együttérzés. And in each one of these ages, as they progress, one of those principles becomes reduced. És hogy ezek a korok haladnak előre, akkor ezek közül az elvek közül mindig egy az eltűnik. First one was austerity, Az elsőben eltűnt a lemondás. reduced. Az eltűnt. Next one, compassion, reduced. Utána pedig eltűnt az együttérzés. In the Treta Yuga, the average lifespan is 10,000 years. A Tréta Jugában pedig 10,000 év az átlag életkor. The third, Dwapara Yuga, ages go down to 1,000 years. És a Dvápara Jugában, ami a következő korszak, akkor az átlag életkor az Maximum. 1000 évre, maximum 1000 évre We're csökken. talking maximum. Most maximumokról beszélünk. Now we're in the Kali Yuga. Most a Kali Jugában vagyunk. In the Kali Yuga, there's only one of those four pillars left. És a Kali Jugában ezek közül az elvek közül már csak egy maradt életben. Truthfulness. Az igazmondás. And it's decreasing. És ez is csökken. Therefore, it's getting harder to find someone who can understand what I'm saying tonight. Ezért egyre nehezebb egy olyan személyt találni, aki érti mindazt, amiről beszélek ma este. And I'm not flattering you, I'm telling you the truth. És nem fogok most nektek hízelegni, hanem There's csak still igazat some mondani. truthfulness left. Mert hogy van némi igazságosság, ami megmaradt. This is a special group. Hogy nagyon különleges csoport vagytok. It's the first time I've had a program in a library. Az első alkalom, hogy egy könyvtárban tartok programot. By the grace of the librarians. A kedves könyvtárosok kegyéből. No, thank you. So, those cycles are like the seasons of the year. És ezek a ciklusok úgy váltják egymást, mint az évszakok. They change, változnak, and as they change, the atmosphere changes. és ahogy változnak, akkor maga az atmoszféra vagy a hangulat is változik. And as goodness is overcome by passion, and as passion is overcome by ignorance, there's destruction, eventually. Ahogy a jóságon felül kerekedik a szenvedély, és hogy a szenvedélyt eluralja a tudatlanság, akkor végül csak degradációba fordul az egész. Not complete destruction, but big disturbance at the end of Kali Yuga. Big disturbance, yes. And then the Satya Yuga starts again. És szóval nem teljes pusztulás, de nagy zavarok támadnak, és utána a Kali Yuga végén akkor vannak ezek a zavarok, és utána újraindul a ciklus. So according to the Vedas, according to the historical documents that we study, that are based not on poetry or philosophical abstract thoughts, but based on the actual movements of the planets. Szóval azok az írások, a védák, amiket mi olvasunk vagy tanulmányozunk, akkor ezek nem ilyen légből kapott dolgok, hanem történelmi leírások, amelyek a bolygóknak a mozgásán alapulnak. We have passed so far 5,000 years of the Kali Yuga. Jelenleg 5000 év telt el a Kali Yugából. And the total duration of the Kali Yuga is approximately 432,000 years. És a Kali Yuga teljes időtartama tervek szerint 432,000 év. So just use your imagination, your own God-given intelligence, and imagine what it's going to be like if it keeps going the way it's going now, 425,000 years from now. Csak képzeljétek el, és itt megint rábízom az intelligenciátokra, hogy csak gondoljatok bele, mi fog történni 432,000 év múlva, vagy mi lesz akkor, hogyha ilyen ütemben degradálódik a társadalom. And if you can't imagine it, you can read about it in the 12th canto of the Srimad Bhagavatam. És hogyha nem tudjátok elképzelni, akkor lehet róla olvasni a Srimad Bhagavatam 12. énekében. So, if even one of you becomes curious enough
about what I've said tonight, to simply give the Bhagavad Gita a serious read, my lecture will have been successful. Hogyha csak egy is közületek komolyan veszi ezt a dolgot, amiről ma este beszéltem, és valaki őszintén neki fog a Bhagavad Gita olvasásához, akkor én azt mondom, hogy sikeres volt az előadásom. And if you are brave enough, És elég bátrak vagytok hozzá, adventurous enough, és kalandozók, we have a cultural center, akkor van egy kulturális központunk, and we have a cultural community és van egy kulturális közösségünk, in Krishna Valley. a Krishna völgy, It's over near Balaton, a Balaton tó mellett van, and it's becoming famous. és egyre híresebbé válik. And more than just words, És a szavakon is túlmutat, vagy a szavaknál is többet mond. you can see the beginnings of an actual spiritual culture in front of your eyes. Az ember a saját szemével láthatja egy lelki kultúrának kibontakozását. Where families are being raised, Vannak családok, akik ott nevelkednek, children are being educated gyermekek ott részesülnek oktatásban, with these spiritual precepts that we're speaking tonight in the center. ezekkel a lelki elvekkel a középpontban, amiről ma este itt beszéltünk. And you can see for yourself És saját magatok ezt láthatjátok a saját szemeitekkel. with your own eyes Saját szemeitekkel. the difference És lehet látni a különbséget. between a materially based culture and a spiritually based culture. Lehet látni a különbséget egy materialista alapú és egy lelki alapon szerveződő társadalom között. And if you're really adventurous, És hogyha igazából kalandozóak vagytok, come and join us. akkor csatlakozzatok hozzánk. Hare Krishna.